De hogyha lenne egy olyan gyógyszer, mint a Bradley Cooper-es Limitless-be, hogy vannak olyan gyógyszerek, amik az agy működését segítik, nootropikoknak hívják. Nagyon adom, nem láttam. De nálad nem segít már, mert te már 100-at használod, nem? Igen. Hogy álltok az ingatlanosokkal? Inkább azt mondjátok. Elmész megnézni egy lakást, tegyük fel, el akarsz költözni egy albérletbe Budapesten, elmész megnézni egy lakást, és nem a tulaj van ott, hanem az ingatlanos. Ez általában így van. Mi a szerepe az ingatlanosnak? Kényelmesebbé teszi. Első kézből el tudom mondani. Azon kívül, hogy ő ott van és megmondja, hogy van 4 ablak. Első kézből el tudom mondani, mert anyukám mindig ingatlanos adja ki az ingatlanjait. Hogy csinálja? Nagyon, ez olyan a jó ingatlanos, szerintem ez, nem jut eszembe hasonlat, ne haragudjatok, de nagyon nehéz megtalálni egy jó ingatlanost, erre akartam kitérni. Szóval, hogyha van egy jó ingatlanos, igen, ha jó ingatlanost megtalálsz, akkor azt szerintem életed végig elkísér, ha nem, akkor meg keresgélsz. Talán mint egy takarítónő is ilyesmi lehet, hogy most van amelyik lop, van amelyik nem szépen takarít, trehányul csinál, átver, és talán egyet megtalálsz, és az elkísér, ameddig csak tudod. Szerintem van nagy szerepe van, nem abban van a szerep, hogy megmutassa a lakást. Anyumnál is ő szokta megmutatni, tehát anyum nem szokott ott lenni, csak amikor már szerződik, meg amikor már valaki tényleg akarja. Amire viszont nagyon jó, hogy ő szélesebb körbe meg tudja hirdetni. Te hol hirdeted meg? Facebookon hirdetnéd meg, kiraknád talán ilyen ingatlanos oldalakra, feltöltenéd. Hát az ingatlan.com-ra azért fel tudod személyesen is tenni. Fizetett sztorit Instára. Akár veszünk a triótól veszünk Instagram posztot, meg Instagram sztorit, vagy megjelenést az élőbe, és akkor mi itt hirdetjük. Miért? Havarom nagyon akarja szelautolni a műsort. Az ingatlanos nagyon egy szélesebb körbe tudja a házadat, lehet, hogy ugye ismer olyan embereket. Nekünk úgy van, hogyha valaki elmegy, mielőtt még ki van festve, anyu mindig kifesti és felfrissíti a lakást, hogyha valaki elmegy és új jön. Mikor felmond, 3-4 nap múlva, tehát felmondja akkori lakó a lakást, 3-4 nap múlva ott az új lakó, akinek még arra kell várni, már jönne, hogy ki legyen festve, meg frissítve legyen a lakás. Tehát ebben nagyon jó az ingatlanos, hogy nem tudom, hol hirdeti, hogy hirdeti. Te ilyen gyorsan nem tudnál magadnak szerezni valakit oda a helyére. Ez azért vitatkoznék, mert én például, hogyha ingatlant keresek, vitával kezdünk végre. Akkor én beírom azt, hogy ingatlan.com, vagy beírom azt, hogy jófogás.hu, és megnézem azt a hirdetést, ami ott van. Én nem megyek fel se a Dunahouse-nak, de azt is ingatlanosok igen, teszik de utána fel. az ingatlanos mutatja. Na de ez az, neked hogy is felrakni oda egy hirdetést kereken 3 perc. Körülbelül. Persze, de az oké. De utána, amikor például kivetted ezt a pesti lakást, ahol már nem itt laksz, ugye? Ott is valami nem a tulajdonos volt ott, egy közvetítő majd volt ez lesz a téma, igen, de hogy most egyre még ott tartunk, hogy van egy lakásod, tegyük fel, vagy akarsz menni egy lakásba, tök mindegy, és van egy ingatlan, szóval most ott tartunk, hogy ő feladta a hirdetést, és fogadja az embereket. Szóval ő jelenleg ennyit csinált. Ez is jó viszont, hogy arra jó az ingatlanos, hogy amikor megmutat valakinek egy lakást, de azt nem tetszik neki, rögtön fel tud ajánlani egy másikat, a tiédet például, hogy platform nélkül is tudja, hogy ott van folyamatosan. Tehát, hogy ő lehet az, hogy mondjuk elmész egy lakást megnézni. Mondjuk te elmentél ezt. Azt mondod, hogy nem tetszik ez az doktor. De most nézzük, hogy igen, így értem, így tökre hasznos, meg tökre jó. De olyan szemszögből, hogy te vagy az eladó, neked miért van szükséged egy ingatlanosra? Figyelj. Azért, mert anyumnak mert 4 nap alatt kiadja. Ez az egyik a gyorsaság, meg azért mondtam, hogy olyan, kicsit mint a bank és a izévita, hogy a kényelem. Szóval a kényelmet fizeted meg, hogy neked nem kell foglalkozni vele. Például, amikor én eladtam az autómat, az is ilyen megbízási szerződéssel leadtam valakinek, hogy eladhatja bizományi szerződéssel. Haverottól kapta a kontaktot. Igen, hogy eladhatják helyettem az autót, mert egyszerűen nekem nincs arra időm, se energiám, hogy 4-5 embernek naponta megmutassam, és lehet, hogy a 6. azt mondja, hogy oké, akkor elvinni. Viszont meg nem csak ezért, nem csak a kényelem, szerintem, de cáfoljatok meg, vagy a ti szemszögetek lehet más, de hogy például amikor ahova te elvitted eladni a kocsit, anyumék is ott adták el, azért ajánlottam. Anyumék hirdették a használt autón, volt anyunak egy Renault Fluence nagyon régen, 7 évvel ezelőtt, kb. Vagy 6 évvel ezelőtt, hirdette, tök jó áron hirdette, nagyon jó állapotú volt a kocsi, nem tudta eladni. Beadta ott Vácon ebbe az autókereskedésbe, 2 nap alatt el lett adva, vagy 3, azon a héten el lett adva. Nem tudom miért, oda lehet abban jobban bíztakott ez. Most már ez egy megosztó téma, hogy kereskedőbe, vagy magánszemélybe bízol, van, aki ebbe, van, aki abba. Nyilván a kereskedőkről sok rossz terjeng, meg nem nézik annyira át a kocsit, tisztelt a kivételnek. Amikor elkérnek 1-2%, ami így kimondva nem sok, de hogyha eladsz egy 100 milliós ingatlant, az 1-2% az 1-2 millió forint. Várjál, igen, és most jön az, amit kérdezni akarok, hogy tegyük fel, kivesztek egy albérletet. Ti örültök-e annak, hogy az ingatlanossal szerződtök le, aki le van szerződve a bérbeadóval? Megkomplikálja a dolgokat, szerintem. Én akárhol voltam
2 pesti lakást béreltem, mindig a tulajdonossal szerződtem. Anyum, amikor kiad egy lakást, akkor az ingatlanos mutatja meg, de anyukám a tulajdonos a szerződő. És a tulajdonos, és utána kifizeti az ingatlanost valami szerződéssel. Szóval akkor az ingatlanos nem marad meg mint ügynökség. Nem, ő kap úgy kell amúgy szerintem. Egy összeget, hát megegyezés nem kell, nincs olyan, hogy kell, szerintem megegyezés kérdése. Itt úgy szokott lenni, ha jól tudom, hogy akkor kap tehát ha hoz egy új lakót, kap egy megbeszélt összeget, egy fix bizonyos összeget, akár egy havi lakbért, nem tudom, hogy szokott lenni, és azt kifizeti anyom, és onnantól... Egy 10-est. Igen, 10 adom ki ezt a lakást. 10-est. Jó, azért kérdezem ezt, mert én nagyon sok problémával beleütköztem most az elmúlt időben, amiatt ütköztem bele ezekbe a problémákba, mert volt egy közvetítő cég, ugye, amint tudjátok, én a pesti lakást azt visszamondtam. Mennyi emlék pedig. És nem akarok nagyon belemenni, meg nem akarom, mert volt, aki sokat segített is, meg minden, de engem nagyon-nagyon le akartak húzni. Egyrészt ott laktam körülbelül 4 éve, ugye nem olcsón. Nem olcsón, ugye 4 év után tettem szóvá azt, hogy nagyon hangos a hűtő, és hogy rettentő régi, de már elavult. Szóval tényleg elavult, és amikor beköltöztem, hogy alá volt írva, hogy úgy biztosítják a lakást, hogy ezekkel a gépekkel hűtő, mosogató, mosógép, stb. Blablabla. És én szóval tettem, hogy nem lehetne, 4 év ott vagyok, beszereltem egy klímát is, amit ott hagytam, szóval, hogy nem lehetne esetleg azt a hűtőt kicserélni, mert hogy egyszerűen nem életvitelszerűen jó a minősége. Ki kellett húzni konkrétan videózásnál a hűtőt. Konkrétan. Igen. De most nem csak az, hogy hangos, hanem ez egy régi elavult hűtő volt. Nem. És itt azt akarom megvitatni veletek, hogy szerintetek hol van az a határ? Például ugyanúgy 4 év után kértem egy tisztasági festést. Mikor beköltöztem, apukám nagyon ügyes volt, ő belefoglalta a szerződésbe, hogy beköltözéskor a lakás nem volt kifestve. Ez így benne van a szerződésben. És 4 év után annyira... Lelaktad. A lakás amortizálódott. De lelakod. Nem negatívan lelakod, persze, de hogy most a falat azt nem én lakom le. De amikor besárgul a festék, az azt jelenti, hogy lelaktad, mert hogy... De arról én tehetek? Hát most nem azért... Mit tudom, amikor a triológot felfestettük, arról igen. Jó, arról én tehetek. Igen, de azt de elsárgulnak a falak, még hogyha de nem is cigizel... Itt a nappaliban mondjuk ott lesárgulna a fal, meg kopna, meg minden, arról te tehetnél? Az idő múlásával. Ha tényleg, ha benne van a szerződésben, hogy az amortizációja nem felelsz, és mondjuk nem tetetted tönkre, tehát nincs egy ökölnyom a falban, akkor nem te felelsz. Kértem egy tisztasági festést, ott laktam 4 éve. Szerintetek ebben az esetben jogosan kérem a tisztasági festést, vagy pedig azt nekem kéne átfesteni? Jó. Hát én olyan állapotban adnám vissza a lakást, amilyen állapotban átvettem. Nem erről beszélünk, ez oké. Tehát ha sárgul a fal, és nem sárgult, amikor átvettem, én kifesteném. Jó, de várjál, nem. Abszolút. De nincs, kezdjük ott, hogy a szerződésben azzal kezdtük, hogy nem volt kifestve a fal. Igen, de ha csúnyább lett, tehát oké, ez sincs most kifestve, hogy átveszi valaki, de 4 év múlva ez itt sárga meg foltos, azért és az benne van a szerződésben azt, hogy kifestve. Nem volt kifestve, oké, de nem ugyanúgy adod vissza. De szerintem itt benne van a szerződésben az, hogy amortizálódni fog a lakás alattad. Ha benne van, és a főbérlő dolga az, hogy azt az amortizációt a következő lakosnak helyrehozza. Szóval, hogy te kiköltözöl úgy, ahogy... És szerintem nem kell ugyanolyan állapotban. Szóval, hogyha a falak sárgulásáról, hogyha tényleg nem cigizel bent, meg nem az van, hogy és attól sárgul be, meg nem attól lesz büdös a kanapé, hogy cigizel bent, meg nem tudom mi. Hogyha betartasz ilyen szabályokat, és csak azért sárgul, mert hogy telik az idő, akkor szerintem nem kell azzal feltétlenül neked lefesteni azért, hogy jó állapot, ugyanolyan állapotba ad vissza, hanem szerintem visszaadhatod a lelakott állapotba, hiszen az az ő dolga, benne volt a szerződésben, hogy az ő dolga, de azt mondta, hogy benne volt, az ő dolga, hogy utána kifesse a következő érkezőnek, hogy szép tiszta legyen. Ha benne van a szerződésben, és te nem tetted tönkre, de benne van a szerződésben ez, akkor nem kell kifestened. Ha nincs benne, lehet, hogy átvernek, az azért nincs benne, mert úgyis azt akarják, hogy te fessék ki, vagy levonják a kaucióba, vagy valami. Bárhol lehet a szerződést fogalmazni. Nem jó, tudom. Mondok még valamit. Feltételes mód. Kiveszek mondjuk Sopronban egy lakást. Tegyük fel, én azt a lakást 2020 év végéig bérlem. Én 2 hónap a felmondási idő. Én 2020 október végén szólok, hogy figyelj, srácok, én jövőre már nem tartanék igényt a lakásra, szóval időben szólok. Igen. Ők viszont december környékén elkezdünk beszélni arról, hogy mikor adjam vissza a lakást, és mondjuk decemberben én ráírok, hogy figyelj, december
nem tudom, 19-20-án én visszaadnám a kulcsokat nektek. Ők visszaírják nekem azt, hogy már nem vagyunk benne az irodába, ünnepek közt nem dolgozunk, mit szólsz a január 2-3-hoz? Jó? Január 2, másodikán, harmadikán visszaadom így a kulcsot. Január végén, a végleges elszámolásnál jön az, hogy a bérleti díjat felszámoljuk neked még január... Nem, bérleti díjat. Igen. Felszámoljuk még neked január 1, 2 és 3-ra, és azt a 70 eurót létszi fizess ki nekünk. Ja, de teljesen inkorrekt. E-mailezésbe ment ez a... Minden. Hát akkor... Ez csak egy feltételes. Ez csak egy feltételes. Ja, nem történt ilyen? Nem. Ja, hát ez ilyen nincs. Ez most egy soproni ház. Most egy soproni ház feltételesről beszél. Ja, ilyen nincs. Tehát, hogyha te jelezted, hogy már átadnád és már nem használod december végén, és ő miattuk, hogy most nem vagyunk itt, nem tudjuk átvenni, stb. Feltételes módban lehet történt ilyen. Érted? Ja. Ez egy feltételezés. Ezt szokták angolul úgy nevezni, hogy allegedly. Nem. És akkor ezzel el lehet kerülni a jogi. E-mailezés hivatalos levelezésnek számít. Tehát ez az olyan, hogy levelet kapnál. Tehát ha e-mailezés a bíróságon lehet érvelni. Ezért kell mindent e-mailbe írni. Szóval, hogy ha te ez e-mailezésben megtörtént ez a beszélgetés, és le akartad adni azt a kulcsot, és ő miattuk nem tudtad leadni, akkor onnan, és ő miattuk tudod csak január 3-án leadni, tehát már nem használod, akkor jó, csak úgy vannak vele, hogy 70 euróért valószínűleg te se fogsz bíróságra menni. Akkor nem fizeted. És ő se valószínűleg. És kifizetted? Feltételesen? Feltételesen nem. Helyes. Én se fizetném. Feltételesen ezt megreklamálnám. Abszolút. Így van. Mi van akkor, hogyha visszaadjátok a lakást, van ez a közvetítő cég, aki közvetíti a tulaj felé a dolgokat. Nagy sérelem. Mielőtt visszaadjátok ezt a soproni lakást, igen. Ti kifestitek a falakat, igen. Mert úgy gondoljátok, hogy az rendben hozod, igen. Magadtól vagy festeted? Magadtól, tök mindegy. Igen. Utána 3-szor kitakarítasz. Igen. Felporolsz többször, ugye. Feltételesen a haverodat is megbízod a feltételesen a haverod is eljön segíteni. Feltételesen Ábel is segít benne. És feltételesen a másik haverod nem megy el. Mondjuk nem töröl sport, és nem mosod meg az ablakokat. Oké, 2 dolog, oké. Feltételesen kapsz utána erről egy 55 000 forintos takarítási számlát. Menj már a faszomba. Azért, mert hogy négyzetméter alapján ennyi lenne mert ez nagyon, ez arra ment, hogy a végén minél jobban megkopasszanak téged. Igen, tehát azért 15 000-ből vagy egy 20-asból kitakarítja. Arra menne feltételes üzem. 15-20-ból azt a lakást kitakarítja bárki, egy takarítónő, még ha nem is olyan szépen. Az a baj, hogy én anyumtól tudom, hogy nagyon-nagyon-nagyon, bocs, hogy sokszor ráhivatkozok, csak én nem vagyok benne, ő igen. És sokszor meséli, hogy neki az ingatlanos meséli, hogy verik át ilyenekkel az embereket, vagy hát hogy próbálják, nem verik át, kicsit az erős jelző, de hogy próbálják lehúzni ilyenek az embereket, és ezekkel lehet a legjobban lehúzni, hogy nem festetsz ki, vagy hogy kifestetsz utólag, hibát találsz utólag, nem adod vissza a kauciót, ilyen takarítási díjat számolsz fel. Azért nehéz, mert anyum nem ez. Tehát anyumtól, ha elmegy valaki, és mondjuk mocskos volt már olyan, hogy bement, büdös volt a lakásba, akkor anyum nem azt csinálja, hogy elkezd vele pereskedni, vagy elkezd vele dobálozni ezt meg azt. Nyilván a nagy kárt... Megveri. Persze küldi a verőembereket, persze nem fog itt bíróságra járni, például megvereti, nem soha, de hogy is. Hanem ő azt csinálja, hogy ha nagy kár van, akkor ott nyilván szól, hogy ezt figyelj, a kaucióból akkor ez nem megy vissza. Nem egy festés, ő ilyenben nem szemétkedik egyáltalán, de hogyha valami nagy kár van, tényleg, hogy leszakadt egy ajtó, vagy ökölebe van verve a gipszkarton, akkor azt igenis levonja, de nem veri át, lemondja azt a díjat, amit a festő ökölebe vert gipszkarton, az egy jó példa. Tényleg, van olyan. Komolyan. Ideges vagy, a gipszkarton nem nehéz beverni. Persze. Ilyen ököllel mondjuk a falat se, de... Téglát. Tehát anyum azt szokta csinálni, neki az a lényeg, elment, vége annak a korszaknak, és minél előbb jöjjön az új lakó, igen. És minél előbb legyen szép a lakás, másnap festet csinálja. Oké, belekerül, mit tudod, mi gondolkozom, hogy feltételesen, hogyha mondjuk egy külfölditől bérled ezt a soproni lakást, mert ugye, ha jól tudom, feltételesen tegyük fel. Ebben a mesében úgy volt. Igen, akkor lehet az, feltételezem azt, hogy a külföldi főbérlő nem is tudott erről az egész ilyen takarítási díj, meg ezekről, hanem hogy ez csak az ingatlan közvetítő zsebbe elintézte magának még pluszba egy picit így a végén. Simán. Hogyha el akarnám adni a saját házamat,
és venni helyette egy másikat, biztos ingatlan közvetítővel csinálnám. Szóval attól függetlenül, hogy mondtam, hogy azért az 1-2% az sok tud lenni, de egyébként van, aki meg tud egyezni egy 0,5%-ban, egy minden megegyezés, szóval... van, aki csak 3%-ban. Ja, szóval, igen, van aki 5-ben is. Szóval, jó, csak hogy... Várjál, lehet, hogy mondjuk azt mondja, bocs, hogy beleszóltam, de valaki azt mondja, hogy figyelj, 3%-ot kérek, egy héten belül el van adva, meg valaki, például egyik legjobb barátom, akit ismertek, hirdetik a házat fél éve, egy nagyon szép nagy Dunaparti házat hirdetnek, harmadik ingatlanosnál vannak, senki nem tudja eladni. És ott 1%-ot kér, de lehet azt mondanák, hogy akkor legyen 3%, valaki azt mondaná, sok, 100 milliókról beszélünk. De mivel tud többet megtenni az, aki egy héten belül eladja? Ki tudja? Miért nem olyan csinálja meg? Van. Lehet, de hogy miért nem csinálja meg az 1%-os ugyanazt a munkát? Mert nincs olyan ügyfélköre. Az jó, persze. Érted? Tehát lehet, hogy aki, tehát hogy olcsó húsnak sokszor híg a leve, most ezt nem azt mondom, hogy aki 1%-ot kér ingatlanos, az ő olcsó hús, de hogyha valaki mondjuk tényleg többet kér, de garantálja, hogy egy hét múlva el van adva, mert olyan ügyfélkör, olyan befektetői vannak, olyan ingatlanosoknak adja el az ingatlan, vagy hogy mondjam, akik befektetésre veszik, és van rá pénzük, lehet, hogy megéri azt, hogy legyen egy hét múlva eladva, ne egy év múlva, és mondjuk buktál 3 millió forintot plusz. Ja. Jó, hát igen. Mondom, én csak is a kényelem miatt valószínűleg kifizetném, de az biztos, hogy valami ilyen olyat keresnék, akinek jobban megéri, így akár a százaléka, vagy jó ajánlás alapján hallottam róla jókat. Szóval, hogy biztos ezt így használnám, hogyha lenne. Tegyük fel. Barni nagyon szereti a főbérlőt. Feltételes módon, még nincs vége a sztorinak. Na, oké. Itt van ez a lakás, van egy közvetítő cég, akivel ti mondjuk Sopronban beszéltek. Ez a lakás Sopronban van. Ez a lakás is Sopronban van. Igen, Sopronban vagyunk. Nagyobb a belmagasság, kétszer ekkora. Mondjuk egy nagyon nagy, mint régen nálam volt, tudjátok. Nem, hát mint régen. Jó, igen. Az tényleg úgy Soproni a feltétel. Igen. Na, és Sopronban is van egy olyan magas lakás, és van mondjuk a peremen fenn a sarokba repedezés. Nem a te hibád. Egy nagyon régi lakás Sopronba. Csúsznak a ház, tehát hogy az nem baj. Nagyon régi. Azt mondják, hogy az a te hibád. Nem. Mi a Nem. Azt mondják, hogy az a te hibád. Statikailag mozog egy picit a ház. Én erre múltkor földrengés volt, amikor itt ültem. Én erre visszakérdeznék, hogy elnézést, ön szerint én felállok egy létrára a 4 méteres belmagasságban, és vésővel a sarkokat próbálom kiszedni? Igen. Próbálom ez pénzlehúzás, és azért csúnya, mert feltételesen 4 évet laktál ott. Mondja azt, hogy figyelj Barni, kosz van, ki kell festeni. 20 000 forint. Nem, mondjuk 200 000 a kaució, 80 000 felszámolok, de akkor mindenre, akkor a festésre, vagy 100-as. Mondja azt, hogy annyival keresett azt vissza, szerintem nem tudom, hogy ugattál volna feltételesen. De akkor mondja ezt, hogy tényleg kell egy teljes frissítés, 100 000-ben megcsináljuk. Okay, de miért beszélünk feltételes üzemmódban? Nem mondtad ki az ingatlan közvetítő nevét. De nem is történt ilyen. Ja. Jobb a nyugi. Feltételesen laktál Pesten. Jó. Még nincs vége. Bazen, nem szórakozzál. Feltételesen ebben a soproni lakásban nagyon régiek az ablakzárók. Az is a te hibád. És idővel, hát ugye esik az eső, minden kicsit így megrepedeznek a nyílászárók. Mert fából vannak. Aha. És azok azóta ott vannak, amióta az épület épült. Konkrétan. Arról te tehetsz-e? Nem. Egyáltalán nem. Azért nem, mert azokat feltételesen láttam azokat az ablakokat, és az elején is, komolyan azok az ablakok elején rohadtak voltak. Rohadt le a fa róla. Na, nekem ez a bajom kicsit, ezért hoztam be ezt az ingatlanos témát. Megosztó piac. Nagyon megosztó, és nem akarjuk ezt most minden ingatlanosra kivetíteni, szóval biztos vannak nagyon fair ingatlanosok, úgy, ahogy én is megtaláltam ennek a fair kezelőjét, a fair kezelőjét, aki segített nekem ezekben a dolgokban, hogy ez igazából amúgy feltételesen nem így működne. Átírtam a címet a streamnek, olvassátok el. Ingatlanosok is van feltételes kalandjai. Úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy ti mit gondoltok erről. Nagyon megosztó piac, nagyon függ. Ezt simán kinézem, hogy a nő magának zsebbe akarta ezt a pénzt. Lehet, hogy meg is kapta a pénzt a tulajtól, hogy itt van, mit tudom én, mondd meg, mennyibe kerül kifestés meg a kitakarítás, és 30 000 forint volt a takarítás, ezt vagy 20, vagy annyi se, vagy ő kitakarított, és a festés amúgy feltételesen tudjátok, mennyibe kerülne egy ilyen esetben? 250 000. Nem. A te esetedben. De hogyha feltételesen bemész az obiba, 11 000 lenne az eszköz. Feltételesen a mi festőnkkel kifestetsz, akkor 100-asból kifesti. Az is fehérre. Van, nálunk például nekünk semmi panasz nincs az ingatlanos a lekopogon. Persze ezt nem lehet általánosítani. Ja. Csak hogy amikor az életbe valaki belefut egy ilyenbe, akkor
érdekes téma. Meg amikor meg kibérelted az új lakást, ott meg jó élményed volt. Vagy ott nem is volt közvetítő? Az normális volt. Na, az meg egy tök jó dolog lenne, hogyha az új lakás... Az új lakásból most meg nagyon, nagyon fair a tulaj. Ja. Nagyon sokszor átjött segíteni, szerelni. Túl sokszor is, nem este egy becsönget 10-kor, amúgy... kávé volt. Hát bőbeszédő. De lehet, hogy lehet, hogy ellenőriz is. Jó szívű. Nem tudod, simán lehet, hogy annyi nincs kivel beszélgetni annyira. Mert mondtad, hogy idősebb egy picit, nem? Egy éves szerződést kötöttél oda? Aha. Annyi pénzén is jó fej leszek veled. Ja, úgyhogy nem lehet általánosítani, ez csak egy ilyen kis... Mikor voltatok utoljára betegek, srácok? Hű, jaj, de leholombozó téma. Ha már ilyen... Én nem tudom. Aftás vagy. De az aft az nem betegség, szóval az... Kell rá gyógyszer? Nem. Hát ilyen gélt használok, de... Tegyük fel, kell rá gyógyszer, Penézesedik a szája, de nem kell. Múlt héten számolt be az egyik szakmai szervezet arról, milyen évet zártak tavaly a gyógyszertárak, illetve milyen feladatok várnak sürgős megoldásra. A patikák száma tovább csökkent, több mint 700 000 élnek olyan településen, ahol nem érhető el közvetlenül gyógyszer. A pénztárcákat sújtó, rekordokat döntögető inflációból pedig a gyógyszerek sem maradtak ki. Ezt elhiszem. Az a durva, hogy tegnap ment a Gréta, ugye most meg van fázva. Mindenki. Tegnap elment a Gréta egy orrspré, meg egy fájdalomcsillapító, direkt nem mondok márkákat. Megnézem. 8000 forint. Egy aftagélt vettem, 6300 forint. Vettem egy meghűlés elleni port. Igen. És egy orrsprét 8000 forintot fizettem. Itt van, 8078 forint. Nem, az a baj, hogy megvetted, oké, most nézed meg utólag, tehát nem tudtad mennyi. De amikor ezt minimálbérből ki kell fizetned, mert beteg vagy, és mondjuk nem ennyit, hanem mondjuk még háromszor. És még a gyerekeknek is mondjuk kell gyógyszert venni. És nem megfázás van, hanem komolyabb gond. És az a nehéz, és közben fizeted a TB-t amúgy, vagy a munkáltatod. Na mindegy, ez más kérdés, de nagyon drága nálunk amúgy, pont, hogy felhoztad a Rebecca, tegnap előtt 39 fokos láza volt, egész nap, nem vitt el a lázcsapítót, tegnap 40 fokos, és... Mindenki beteg. Vagy 39 fokos, bocs, nem akarok tudni, 39 fokos, és estére lett neki 37, és most még alszik, szerintem nem tudom, hogy van, de 3 napja van, de úgy nem, tehát kicsit folyik az orra, kicsit fáj a torka, de hogy nem az a nagyon köhögés, hogy nem tudom aludni mellette. Orrfolyás, és lázas. Úgyhogy most, sokan betegek sajnos. Tudod, mi a durva ebben? Szóval, hogy a gyógyszertárakat egyáltalán nem sajnálom. Szóval, hogy pont, hogy nekik nagyon jól ment, ugye ez inkább a gyógyszergyártókat, a gyógyszertár jó, hogy van. De nem, a gyógyszertár... meg kell venni a gyógyszert. Persze, csak nem a gyógyszergyártókat sem. Szóval nekik nagyon jól megy a szekér. Mindig jól megy. És az a baj, hogy elmész itt az utcán sétálsz, lesz egy kormányplakát, lesz egy gyógyszerplakát, egy fájdalomcsillapító plakát, és mondjuk mellé egy autó. És a rosszabb, a rádió, tegnap hallgattam a rádiót, és mondanak olyan általános dolgokat, és ez a csúnya. Tehát, hogyha van egy nagy betegséged, és arra van egy gyógyszer, ami tényleg megoldást ad, az egy csodálatos dolog. Ezért nagyobb az átlag életkor, mint régen, amikor ősember volt. Tehát, hogy ezek segítenek, viszont amikor már feleslegesen van belé tömve gyógyszer, mondok egy példát, tegnap a rádióban mentem hazafele a kocsival, és nagyon sokszor hallom ezt a reklámot, nem tudom a gyógyszer nevét, meg nem is mondanám, fáradt, stresszes hétköznapjai vannak, idegesen fekszik le, nehezebben alszik el, és akkor szedje, napi 2 pirula, nem tudom melyik gyógyszer, napi 2 pirulát, ha ebből bevesz, csak növényi eredetű dolgok vannak benne, akkor az segít. Hot blood pörgető. Kinek nincs, vagy egy feles. Kinek nincs olyan napja, hogy stresszes, kinek nincs olyan napja, hogy szarabb alszik, mint például mi ma, kinek nincs olyan, hogy fáradtabb, egy front miatt melegebb van. Erre egyből akkor gyógyszer. Rögtön gyógyszer. Már nem gyógyszer, ez ilyen gyógynövénykionat elvileg. Igen, de valahogy mégis a gyógyszer hatás. Hát meg szóval, hogy valamit még szedjek. Tudom, melyik gyógyszerről lesz. És tudom, melyik gyógyszerről beszélsz, mindjárt megmondom, hogy mennyi az ára. Jó, és az a baj, hogy pszichésen, ez egy gyógyhatású készítmény, így hirdetik. Várjál, gyógyhatású készítmény, és az a baj, hogy pszichésen... Hány darab? 30 darab 8000 forint ebből a gyógynövénykionatból. És azt úgy hirdették, hogy napi 2 vegyél be. Tehát akkor az 15 napra elég. Így van. Na, és az a baj, hogy a legtöbbször ez pszichésen, lehet, hogy van benne hatóanyag, vagy ez a gyógynövénynek az a hatása, de hogy a pszichésen, te mivel úgy vagy, hogy mivel bevetted, ezért jobban vagy, és elhiteted magaddal, hogy jobban vagy, nem azt mondom, hogy nem hat, biztos, hogy van benne hatóanyag, de hogyha
Ez olyan, mintha valakivel megitatsz, aki eljátsza egy részek, tehát azt hiszi, hogy alkoholos ízét ivott. Ja, egy alkoholmentes sört, vagy valami. De alkoholmentes koktélt kap, de azt mondod neki, hogy ez alkoholos, mindenki berúg körülötte, ő is azt mondja, hogy be van rúgva, és eljátsza. Hát, hogy minden nap fáradt vagy. Minden nap van egy olyan pont, ahol fáradt vagy. Mindenkinek, és ez egy normális dolog, vagy vannak olyan napok, amikor szarul vagy, mert mondjuk jön egy olyan front, vagy melegebb van, hidegebb van. Szerintem nem a gyógyszer a megoldás. Van egy nagyon érdekes podcast, hallgattam a témában, fejfájásról szólt, és ugye hát tényleg a podcastben is mondták, hogy Magyarország egy ilyen fájdalomcsillapító betegséggel küzd kvázi, hogy Picit fáj valami, azonnal fájdalomcsillapító, és ez nagyon-nagyon rossz a szervezetnek. Én soha nem vagyok fejfájós. Nekem, hogyha fáj a fejem, akkor fix beteg leszek. Azt tudom, de mondjuk egy évben egyszer. A podcastben azt mondták, hogy a lakosság nagy részének esetenként 40-50%-uknak rendszeres sem fáj a fejük. És ez egy nagyon érdekes, hogyha valaki vissza akarja hallgatni, ez az Indexnek a Ma is tanultam valamit podcast, és akkor azon belül volt dr. Schwab Richard belgyógyász, gasztroenterológus, és dr. Szatmári Szabolcs, és neurológus, és ők beszéltek erről, hogy mennyire durva, hogy annyira hirtelen nyúlunk fájdalomcsillapítóhoz, bármi fáj, hogy nem adjuk meg a testnek azt a lehetőséget, hogy egy picit magától megoldja. És ezek egy idő után, ezek kezdik el pluszba előhozni a fejfájást, ezek ez a gyógyszerek. Ez ugyanúgy, hogy antibiotikumot szedsz be azonnal mindenre. Mert nem várod az meg kipucolja a bélflórádat, és ott meg megint nem várod meg, oké, két nap után jól vagy azonnal, az fix, de nem, a test nem edzi meg magát minden bacillus ellen, és utána olyan könnyen beteg leszel, meg olyan könnyen az immunrendszer nem erősödik. Ezért baj, hogy gyerekként sokszor, igen, amikor antibiotikummal kell, mondjuk valaki tényleg annyira beteg, hogy kell antibiotikum, mert van az a betegség, ahol nagyon is kell, és hála Istennek, hogy van, de hogyha egy gyereket sokáig etetnek azzal, hozzászokik a szervezete, és talán lesz az immunrendszere. Egyébként nem is kell betegnek lenni, hogy több ezret is elköltsél a patikában vitaminokra, hogy ne legyél beteg és egészséges legyél nap mint nap. De ezzel az oldalában igaz amúgy, de ezzel a résszel szerintem meg nincs akkora probléma, mert baszki azért egy olyan világ... Az ilyen vitamin, meg sportkiegészítő de most C-vitamin, D-vitamin. Piac is nagyon-nagyon durván megy. Szóval lesz, és ott ki kell választani mindig a legjobbat. Meg nincs az, hogy mindig mindent is... Szóval egyre jobban azt kapja meg az ember, hogy ebből is kell szedned, ebből is kell szedned, ebből is kell szedned, ebből is kell szedned, hogy egészséges legyél. És a végén ott vagy, hogyha tényleg mindent meg akarsz venni, akkor 30-40 ezer forintért jön ki pluszba havonta a sok vitamin, amit valószínűleg a tested nem is tudja az összeset feldolgozni, hanem átfolyik rajtad. Nem rossz, jó táplálékkiegészítő, de legjobb, amikor változatosan étkezik az ember, és azzal viszi be ezeket a vitaminokat. Nem azért mondom, mert ők most engem szponzorálnak, de ugye például a Szájtek nálam van, engem ők mindennel ellátnak, és például 5800 forint náluk, most megnéztem, egy Mega Daily van. Az egy ilyen mindenes. Fizessenek már nekünk. Jó, hozok más márkanevet, én szoktam a Gál vitamint, szóval, hogy én azokat, mindenki más tök mindegy, most nem arról beszélek, hanem hogy Viszont nagyon durva, várjál, bocs, tegnap láttam, nem mondom ki. Van egy márka, aki amúgy itt rosszat nem mondjuk. Van egy márka, aki vitaminokat, meg edzéshez gyárt ilyen izéket, igen. És van egy fajta vitaminja. Na, ilyesmik. Csak ebbe több van? Ebben mondom, mi van. Nem, ez úgy van. Mert ebbe a Szájtekesben van egyfajta ilyen napi multivitaminja, és megnézi az ember az összetevőket, ott van, hogy 24 mg C-vitamin van benne. Mm-hmm. Az semmi. 24 mg C-vitamin, meg nagyon 1 mg, nem tudom, magnézium, meg ilyenek, és ezeket felírják, és a Redditen volt ez, hogy a Redditen olvasgattam, hogy emberek ezt nem olvassák el, és úgy veszik meg, mert hogy így volt egy összehasonlítás kettő között, ilyen multivitamin között, hogy basszus, ebbe van normális, tényleg rendes vitamin, meg az a mennyiség, ami amúgy tényleg szüksége van az embernek, és ott van ez a másik vitamin, amit nagyon-nagyon szarán marketingelnek, nagyon megy valószínűleg a cég, de már amúgy vesztett is ilyen versenyhivatalnál, és hogy tényleg megveszik az emberek annak ellenére, hogy nagyon kevés a utána hatolni. Kell nézni, az biztos, meg ez is olyan dolog szerintem, hogy mindenkire máshogy hat. Nem. Mindenkire más, tehát hogy meg kell találni azt a vitamint, ami hat neked szerintem. Tehát, hogy lehet, hogy erre is az mondja, hogy 1000 mg, lehet, hogy arra is az mondja, hogy 1000 mg, de lehet, hogy valamiért ez hat, a másik nem. Itt írja valaki, hogy Harry barátja a Dr. Lenkei, nem, ez nem Lenkei. Anyukám, nem is tudom milyen márka, anyukám rendeli Németországból, ez német vitamin, ő hisz ebbe. Volkswagen.
Jó, das Auto. Németországból rendeli, ilyen nagyon nagy csomag, ilyen nagy dobozba küldik, és van benne nagyon sok, 2-3 hónapra elég vitamin. Nagyon nem olcsó, tehát nem olcsó vitamin, de nekünk ez vált be. Ez külön van, tehát nem az, hogy egy csomag és benne van 10 vitamin, te azt kérdezted szerintem. Én minden reggel beszedek egy D-vitamint, egy C-vitamint és egy kurkumát, ezt minden reggel nyomom. Azért nem ettem még meg például, mert nem szabad úgy bevenni vitamint, meg amúgy semmit, hogy étgyomorra, hanem akkor szívódik fel. Most nem csak azért, mert rosszat tesz, hanem azért, mert akkor szívódik fel, hogyha kaja után vagy közben. Azt enyémben 1000 mg van egy tasiba. Csak a C-vitamint néztem most. Jó, igazából mondom, onnan jöttünk ide, hogy tényleg nagyon sok pénz van. A gyógyszerekre iszonyatosan sok pénzt ott lehet hagyni. Gyógyszeriparba, persze. És a táplálékkiegészítő iparban is iszonyatosan nagy pénzek vannak. És tényleg nagyon durva. Most nem azt mondom, én is szedek táplálékkiegészítőket, meg gyógyszereket is, de például amikor fáj a fejem, akkor a Gréta kérdezi, hogy miért szenvedek, miért nem veszek be egy fájdalomcsillapítót. Te inkább szúrod magad. Ja, és akkor megy a herk az ujjaim közé. Nem nézzük meg a lábujjaid között, mi van mi. Szóval én nem, még hogyha szenvedősebb is egy picit, de tudom, hogyha amúgy legtöbbször azért fáj a fejem, mert nem iszok elég vizet, szóval az a legfontosabb. Most már van olyan alkalmazás, hogy napi szint, vagy hogy így 2 óránként chillingel nekem, hogyha nem iszok elég vizet. És nézd, egy ilyen láma... Nem, ma még nincs hozzáadva. Ma már a 3. porramnál tartok. Komolyan? Majdnem 1 litert megittál? Ma már 750. Túl sokat se szabad. 750. De nem, hát úgy van elvileg, hogy... Hát azért 8-ig megiszol az első 10 órában, a felkérésed után az első 10 órában a testednek órákra lebontva kb. Ilyen óránként 230 milli folyadékra van szüksége. Jó, hát figyelj, hogyha körülbelül. Egy nap meg kéne 2-3-4 litert, attól függ, mekkora vagy, sok mindentől függ, de ha te megiszol közel 1 litert, megittál 8-ig, az sok amúgy. Az sok, de viszont én tényleg az se jó, ha túl sok, tudod? De nem, az nem sok, szóval, hogy... attól függ, mikor kezded a napodat, mert én például bejövök ide reggel ugye a reggeli műsort letolni, és utána mindig egyből edzeni megyek. Körülbelül 10-30-kor végzek az edzéssel, és én 10-30-kor 1,5 liter vizet már megittem. Más az edzés, mert ott izzadsz is. Az igaz. Az edzésnél az van, hogy az pluszba hozzáadódik. Egy 1,5 literes nekem 10-30-kor eltűnik. Az hibátlan, de ugye az hozzáadódik ahhoz a napi fix vagy kötelező 2-3-4 literhez az edzés, mert ott viszont kiizzadsz. Tehát a normálisan nem edzel, úgy kell ennyi. Mondom, ez függ magasságtól, súlytól, kortól, sok mindentől függ, hogy mennyit kell. Nekem közel 4 litert meg kéne inni egy nap. Ha edzek, akkor többet, hát kiizzadok rengeteget. Igen. Azt meg köszönjük a feliratkozást. Szóval én egyébként nem kitaláltam ezeket a számokat, amiket most itt mondtam a hidratációról, hanem most hallgattam az Andrew Huberman, nem tudom, biztos ismeritek, vagy hallottatok róla, Andrew Huberman, egy ilyen Stanfordon egy neurológus, és ő szokott podcasteket tartani, és az egyikben beszélt a hidratációról, és ott mondta el, hogy tényleg felkelés után ez a 230 milli per óra, de megihatjuk akár így tömbösítve is, csak ne egyszerre tényleg 1 litert igyatok meg, mert azt kipisílitek, átmegy rajtatok, de hogy kb. Ez. És azt mondta, hogy edzésnél viszont 15 percenként fél liter víz. Hát attól függ, milyen edzés. Attól függ, milyen edzés. De kardióra mondta. Azért, tehát ha futsz és izzadsz, mint a szar, akkor oké. Meg szaunánál is ezt mondta. Körülbelül egy olyan 4 deci, nem tudom, hogy hova tűnik, 4 deci víz tűnik el belőlem, vagy fél liter egy edzés alatt. Simán. De hát nem iszok pluszba. De úgy mértem le, hogy ittam pluszba. Egy literrel számoltam. Akkor annyival többet kéne innod. Azzal a 4 decivel kéne többet inni. Nem, több lesz bennem az edzés végén, mint amúgy, csak lemértem, hogy 1 liter itóka, igen. Az kb. 1 kiló. Igen. Azt hozzáadtam az edzés előtti súlyomhoz, igen. És utána megnéztem, hogy hát az kiizzadod. Az mínusz. Az kiizzadod. Velünk szemben lakott egy beteg kislány, amikor elmentek az orvoshoz, 13 gyógyszert írt fel neki, és itt egy következő probléma. Még egyszer, hogyha valaki beteg és tényleg arra kap gyógyszert, az nagyon jó, hogy van erre opció ma már a mai világban, de amikor kapsz egy gyógyszert, a nagyszüleink is, amikor 65 gyógyszert vesznek be, miért? Megvesz egyet, ami jó a vérnyomás csökkentésre, de annak van egy mellékhatása, amire kell még egy gyógyszer, aminek van egy mellékhatása, arra kell még 2 gyógyszer, és így eljutunk oda, hogy egyetlen egy gondra beszedsz 6 darab gyógyszert. De nem tudsz mit csinálni. Vagy így van kitalálva, ez összeesküvés elmélet. Nagypapám azért került be egyszer a kórházba, mert ugyanígy sok gyógyszert kellett volna szednie, és volt egy vérhigító gyógyszere, de az, ha jól tudom, valahol így megkötötte a vizet. És ezért kellett egy vizelethajtó is neki. Elkezdte, hogy neki nem kell ennyi gyógyszer, nem szedi a vizelethajtót. Elkezdett bevizesedni a tüdeje, meg nem tudom micsoda. Igen. Szóval, hogy
kell. Nem de mert az a írnak mellékhatása. Annak a... Igen, de hogy nem lehetne megoldani, és ezt most mondom összesküvés elmélet, de nem lehet megoldani, hogy ne legyen az a mellékhatása, és akkor ne kelljen még egy nem, mert az a hatóanyag ezt váltja ki a testedből. Szerintem itt tök jó különbséget tenni a között, hogy azért szedsz gyógyszert, mert van egy kicsi bajod, és te meg akarod előzni a nagy bajt, vagy pedig azért szedsz vitamint, hogy meg akarod előzni azt, hogy kicsi bajod is legyen. Szóval, hogy szerintem ez ilyen lépésekre épül fel, és amikor valaki azért vesz egy neocitrán, mert tüsszentet 2, és ő nem akar beteg lenni, az szerintem kicsit túlzás. Inkább egyél meg egy C-vitamint, de hogy szerintem a gyógyszerek azok már inkább a tünetmentesítésre vannak, nem a megelőzésre. És ezt sokan összekeverik. Igen. Persze. A megelőzésre sport, jó alvás, jó étkezés és táplálékkiegészítés. Kell a jó vitamin. Kell a vitamin. Amúgy igen, de az benne van a sportban. Ja. Vagy jó sok ricsi-recsi. Nyilván jobb egy szex, mert jobban leizzadsz, de egy és jó, és a ricsi-recsi az a lelki világodat is segíti, nem? Tényleg? És úgy jó lelki világba is. Mondjuk én depressziós vagyok, és 2 óráig sírok. Utána nézed a kezedet is. Inkább szexeljetek, az jobbat tesz a lelki világba. Én 2 óráig sírok utána, de az normális, ti is, nem? Micsoda? 2 óráig sírok utána, de ti is, nem? De hogy minden rendben van. Minden jó amúgy. Nincs gond. Na ilyenkor mondom, hogy adás végére felszoktam kelni. Na, akkor kezdjük 8-kor. Most lemondtam azt, hogy úszni megyek, ma már szar vagyok, de mindjárt mondom, hogy lemondom a lemondást. Ne mondd le, mert hogyha tüsszöksz, nem menj vízbe. Igen, teljesen hülye. Nem, átmozgatna, jó? De nem, a vizet megfertőződ. De nem a megfertőződ, ja. Hogy rossz ilyenkor mozogni, leterhed még a szervezeted most dolgozik valami paci ellen. Nem tudom megfertőzni, mert klórozzák. Nem a megfertőzés, tesó. Ha dolgozik a szervezeted, mert valami gond van, mert szarul vagy, tehát dolgozik belül baktériumok ellen. Ha elmész és leterheled egy edzéssel, a végére fogsz belázasodni. Ez csak fáradtság. Nem én leszek lázas. Jövő héten Barni nem lesz. Ezt most azért hozom fel, mert... mondtuk egyáltalán? Nem, de jövő héten nem vagyok. Nem lesz a Barni kedtől péntekig, de adás az lesz, meg lesz vendégünk, meg leszünk ketten. Barni elkérte a drónomat, kézzétek el, hogy el akar menni videózni. Hát gondoltam, visszaadom azt, amit te. Viszont Barni jó, csak a vadiúj az enyém, tesó. A Barni nem nagyon vigyáz a cuccaira, őt nem érdekli. Most nem az, hogy dobálja, de fogja és mondjuk egy hátításkába a drón berakja. Használati eszköz, én semmi gondom ezzel. Szépen csak fogalmaztál, belerakjával. Igen, dobja. Azt mondom... Szép fogalmazás. Na, annyira nem figyelsz ezekre oda, ezért ma most a tiéd szervizbe, többek között. 90 000 forint. Mit csinálnátok? 90 000 forint a javítás, visszakapom az R2-t. Azt. Vagy 500 egy új. Megjavítatnám. Azon az értem, hogy eladni így nem tudom. De meg miért az R2 egy tök jó? Mire meg tényleg megéri megjavítatni. Én nagyon szeretem, hogy az R2-t. A lényeg az, hogy be fogom hozni hétfőn a drónt, itt adásba, körbe mutatom. Őszintén mondom, nagyon tudom, hogy bármi baja van, nyilván, amikor te odaadtad, én is amennyit ért az a drónt, kifizettem, amikor lezuhantam a drónoddal. De itt be fogom mutatni adásba, és amikor visszajössz, megint be fogjuk mutatni, és tessék, ugyanúgy nézzen ki, imádom ugyanúgy azt a drónt. Fog kinézni, az a különbség, hogyha én kölcsönkérek... Hogy megveszi közben. Hogyha kölcsönkérek valakitől drónt, arra úgy vigyázok, mint a szemem fényére. Nem csak drónt, objektívet, jó, hogy nem bármit. Azt mondtad, hogy a sajátodra. A sajátomra, hát ez nem azt tudom, kamerában mennyire látszik. Azt írja valaki, hogy 40K-ért megjavítja a drónodat. Igen. Amúgy ott, kajak. Hozzád, de hol otthon, egy sufniba, vagy azért tényleg foglalkoztok ezzel? Azt se tudják, mi a baja? Szerintem, hogy csak viccből írták. De ez nem. Magyarország, megjavítjuk. 40 000 bármit. Rossz a kocsit? Azt is megjavítják. Jó, csak lehet több dolog lesz rajta rossz, mint volt. De várjál, most nem akarunk kiparodizálni, lehet, hogy tényleg ezzel foglalkoztok. De amúgy, ha 40K-ért megcsinálják egy barátiba... Az a baj, kamerával van baj, nem csak a gimballal semmi baj nincs, hanem a kamera hardware-rel van baj, szóval szerintem az lehet, hogy nem is tudjátok megjavítani. Csinálnátok ti egy gyógyszert, mire csinálnátok gyógyszert, és milyen reklámot csinálnátok neki? Biztos vagyok benne, hogy olyan általános problémára csinál, arra nem lehet. Tehát akkor realitások nem maradjunk. Másnaposságra nem lehet, mert akkor már lenne. Jó. Jelenleg arra nincs, ugye? Hát annyira dehidratált vagy, hogy nincs olyan gyógyszer, hogy te rögtön hidratált leszel. De infúziónak hívják. Az segít az. Vannak olyan szolgáltatások, hogy kihívod és infúzióra kötnek. Jó, tényleg. Én biztos. Hogyha annyira másnapos vagy, van olyan pesti szolgáltatás is. De az vitamin, az nem csak másnaposságra, infúzión keresztül. Igen, de hogy befekszel kb. Egy ilyen ágyszerű kezelésre, 1-2 óra. Igen, és akkor utána nagyon jól leszel. De vitaminterápiának Prémium infúziós koktélok. Az. Jó, viszont hosszú távon én erre is azt hallottam, nem akarok senkit degradálni, mert biztos nagyon jó, meg hogy néha ez jó, de ez se szabad túlzásba vinni. Persze, mert utána hozzászokik a szervezeted az a folyamatos lökethez. És nem termeli magának. Nem termeli magának. Mi van amúgy? Soha ne is kelljen bekötni, le is kopogom. Víz,
cukor, pálinka, meg ásványi anyagok, Magyarországon pálinka meg is. vitaminok. Cukor van benne? Szerintem cukor. És az jó, hogy azt a cukrot belé nyomják? Magyarországon hát van ugye benne azért pálinka. kell, mert nem tudsz enni sokszor, hogyha infúzióra vagy kötve. És jó, hogy cukrot nyomnak beléd? Hát valami kell, hogy működjön az agyad, meg nem tudom mi. De nem biztos, hogy infúzióban van. Én biztos, hogy arra csinálnék, ami egy nagyon általános probléma, mint például a fejfájás, tudom, hogy van egy csomó, az ízületi fájdalom, olyanra csinálnék jobbat, mint amik vannak, tehát mondjuk hat most nem mondok nevet, de vannak ilyen nagyon gyorsan, amik általában gyorsan hatnak, 20 perc kell, hogy hasson egy fejfájásapító. Olyat csinálnék, ha megoldható, hogy valahogy ezt lesökkentsem 5 percre. Mert biztos, hogy tehát hogyha nekem fáj a fejem, nagyon ritkán fáj, én is vagyok szerencsém fejfájós. Ezen dolgoznak, de nem tudják megcsinálni. De én ezen próbálkozom. Fájdalom központot kell elnyomniuk, és van olyan gyógyszer, ami tényleg akár már nem az, hogy lenyeled, hanem hogy feloldott vízbe, és úgy gyorsabban hat, de még mindig nem hat elég gyorsan. És szerintem nekem most szóval nekem nem lenne annyira fontos, hogy 10 perc helyett 5 perc helyett hasson. Érted? Nekem ez annyira nem lenne egy annyi fájdalomcsillapító van, hogy szerintem az az utolsó, amiből kell még egy. A másnaposság a legjobb, tehát azonnal meggazdagodná, úristen rettenetesen, de arra nincs, meg arra egyelőre nincs mód. Vannak ezek a parti kapszulák, de azok sem működnek. Nem, meg van, aki a buli előtt... De veszed, és akkor nem eszel másnap? Elvileg lefekvés előtt be kell venni, ilyen Rossmann meg DM-be is kapható, meg nagyon tolták influencerekkel. Nem. Alszol egy nagyot, az jó vagy. A influencerek is nagyon tolták, de igazából nem, ilyen vitaminok vannak benne. Van az agygyógyszer. Az más. Én soha nem merném bevenni, úgy más lenne, nekem az fura. De hogyha lenne egy olyan gyógyszer, mint a Bradley Cooper-es Limitless-be, nem tudom, ismeritek a filmet. Mit csinál az a gyógyszer? Én nem vágom. A Bradley Cooper Limitless. Annak a filmnek a vége egy fas, ugye? Nem emlékszem. Maga a film az jó, hogy így csúcshatás, nem az agyat 100%-ra. Ja, úgy hívják, hogy vannak olyan gyógyszerek, amik az agy működését segítik, nootropikoknak hívják, és ő beszed egy olyan nootropikot, aminek köszönhetően az agyának a 100%-ához hozzáfér, és nagyon nem okos lesz, meg... Ez nagyon adom, nem láttam. De nálad nem segít már, mert te már 100-at használod, nem? Igen. De jó. Másnaposságra az izotóniás italok a legjobbak, ezt aláírom. Ezt mondja sok. De én nem aláírom. Full szarom vagyok, romon vagyok, megiszok. Nekem az se segít. Tudod, mi segít? A Meki. Nem. Meki nagyon jó. Fél óráig nagyon jó vagy. Utána pusztul. A másnaposságra, gyerekek, elmondom, mi a terv, vagy mit csináljatok legközelebb. Még amikor este lefekszetek aludni, 2 Powerade-et nyomjatok be rá. De nem segített múltkor sem. De nekem igen. Nekem mindig segít, és tudjátok miért? Mert pont az, hogy dehidratálódik a tested, és nem csak vízre van szüksége. Az is jobb egyébként, hogyha ugyanannyi, szóval a 2 Powerade az 1 liter folyadék. Hogyha 1 liter vizet megiszol, az is jobb lesz, mint a semmi. De ugye nagyon fontos, és ezt a Zahár Gábor is mondja, hogy az izotóniás italok a fontosak, mert pótolják az ásványi anyagokat, amiket... Neki is. Tele van sóval. Nyam. Nem. Big Mac, big egészség. Elvileg lesz olyan oltás, ami semlegesíti a kokain hatását. Minket ez nem ír. Ezt én is láttam, ezt a hírt valamikor. Te másnapos vagy, nekem a gyomrom rendben van, nekem a fejem is lekopogom rendben van, én kimerült vagyok. Ez mondjuk nem igaz. Hogy? Mert van egy haverom, aki amikor vodkázik, akkor a fesztivál közepén is képes elmenni 4 órát gagilni. De az aznap van. Nem, másnaposan jó vagyok. Ha megiszol állítólag, és ezt már én is próbáltam, csak tartsd be ezt, amikor már be vagy bassizva, ha megiszol ugyanannyi vizet, mint amennyi alkoholt iszol, amit többet kéne, akkor már nem lesz olyan másnap, és ez igaz. Csak 5 percenként fogsz pisilni menni, kicsit a vesédnek adsz. De hogy én például mostanában, hogyha most a fesztiválokból indulok ki, nagyon sokszor iszom vizet. Én is kérek egy vizet pluszba. Igen, úgyhogy kérek, mindig pluszba egyet kell kérni. 8 vodkasátot, de egy vizet kérek. Nem, de hogy kérsz egy italt, és mellé egy vizet. És akkor egy vizet mindig kérek akkor mész vissza, hogyha vizet is már megittad, és akkor mehetsz vissza egy újabb piáig. Nagyon sokan abban a hibába esnek, hogy amikor fáj valamiük, és bevesznek egy fájdalomcsillapítót, akkor azt hiszik, hogy ezzel gyógyítják magukat. Fáj a fejed, fáj a hátad, fáj valami, beveszed, nem fáj, tök jó vagy egész nap, és egy csomó ember azt hiszi, hogy akkor ezzel segített a szervezetének, közben nem, mert csak kiölte a... Hát nem, elnyomja a fájdalom központot, igazából semmi más nem történik. Szóval ugyanúgy ott van a fájdalom, ugyanúgy ott van. Igen. Szóval az, ami kiváltja a úgy a algopirint, mint a M&M's-et. Komolyan. Nagyon tolta. Tehát benne a tévé alatt emlékszem, volt egy szekrény, és konkrétan így megpakolva, de hogy így állt, jó, nem azt, hogy napi 20-at, tehát meghalt volna bele, hanem
így álltak oszlopokba az algopirinek, és akkor tehát az napi 1-2 biztos, hogy bement. Azt alatt. Mert amúgy meg szokták ezt kérdezni, hogy honnan tudja a fájdalomcsillapító, hogy hol kell hatnia, hova kell mennie. Jó, de ez nem úgy működik. Persze, ezt mondom, hogy a fájdalomközpont, valahol itt hátul van a fájdalomközpont az agyba, azt nyomja el. Szóval, és akkor nem érzed a fájdalmakat annyira. Nekem a kedvencem az adások végén, amikor elsötétítjük a képernyőt, és akkor ugatunk. Csimpánz! Az a csimpánz most már meg... Amúgy az a majom, az tényleg itt van. Megint a sajába! Megy vissza a életre! Jaj, nem, megint kijön a majom! Jaj, ne! A majom! Na, 40 000 követőnél Barni kopasz lesz, 10 000 fizetős feliratkozónál mind a hárman kopaszok leszünk. Biztos összejön. Nem 10 000, legyen 5000. Nincs is 5000 nézőnk, hogy iratkoznak fel. Hát ezért mondom, hogy ha véletlen igen, akkor kopaszok leszünk mindannyian. Hát mit Molnár Krisztiánkodsz? Mi az a Molnár Krisztián? El lehet szívni? Ha elszívnád, az a szívességet tenni, na mindegy, és a lényeg, hogy egy markolóra lesz szerintem szükséged. Ha hívsz markolót, elszívom mielőtt kiásna. Jaj, na sziasztok! Na, ennyi volt köszönjük a mai adás. Szépen. Köszi a biteket, köszi a mindent köszönünk. Talán holnap egy kicsit. Készülnek a bögrék. Hype-osabb adásba, kevésbé szarabbul. Aha, remélem az aftám elmegy. Ne! Már megint! Kikok! Mi van, csimpánz?